Sziasztok, én Szakonyi Milán vagyok, és rendkívül fel vagyok villanyozva, ugyanis talán az egyik legismertebb és legnagyobb presztízsű mikrofongyártó cég, a Neumann egyik kivételesen izgalmas termékét nézzük meg ma, úgyhogy ha kíváncsiak vagytok, hogy mi van ebben a dobozban, akkor tartsatok velem a következő pár percben. Nem nehéz elfogultnak lennem ezzel a márkával, hiszen szinte az összes lemezen, amin eddig életem során közreműködtem, valamilyen Neumann mikrofonba énekeltem, plusz a főszínpadi mikrofonom már több mint 10 éve ez a KMS 105-ös, meg is látszik rajta, hogy több száz koncerten bizonyított már, pont olyan, mintha 1976-ban vásároltam volna. Na de jól ismerjük az U47, U67, U87 triót, a TLM 103-at vagy akár a KM 184-et, most viszont egy sokkal frissebb mikrofont nézünk meg, ami az MCM 114 névre hallgat, és több mint 3 éve megjelent, de hát egy ilyen múlttal rendelkező brand esetében ez a 3 év szinte csak egy pillanat. A dobozt kinyitva találunk egy abszolút prémium érzetű cipzáras tokot, ami szinte sugallja, hogy a benne lévő cucc is nagyon komoly lesz, és láthatjuk is magát a mikrofont, a hozzátartozó kábelt, egy mini szélfogó szivacsot, az XLR átalakítót és némi dokumentációt, viszonylag részletes specifikációval, amit nem fogok egyenként felolvasni, nyugodtan állítsátok meg a videót és böngészétek át. Nálam a gitár set van épp, ami azt jelenti, hogy egy akusztikus gitár méreteihez kialakított ilyen felfogató rendszer van hozzá, de hangszer specifikusan van ebből vagy 9 féle, úgyhogy a nagybőgőtől elkezdve a dobokon keresztül a zongoráig mindenféle hangszerhez megvan a megfelelő mounting rendszer, amit természetesen külön is meg lehet vásárolni. Az elképesztően kicsi méretű KK14-es kardioid kapszula egy rezgésgátlóval ellátott rugalmas nyakon ül, amit az imént említett rögzítő rendszerekbe lehet pattintani. A mikrofon minden egyes részlete, akár ez az illesztési pont, akár az állítható nyak, rendkívül jó minőségű, még a vékony kábel is valahogy olyan érzetet kelt, hogy ennek soha semmi baja nem lehet. Pláne, ha elérkezünk az XLR átalakítóig, ami már természetfeletti módon sima tapintású, és még az övedre is ráteheted. A mikrofon kompatibilis a Sennheiser vezeték nélküli rendszereivel, úgyhogy maximális színpadi szabadságot élvezhetünk vele. Az egyik legkielégítőbb érzés, amikor bepozícionálod a mikrofont, és ott marad. Nem mozdul el, nem hajlik ide-oda, beállítod a megfelelő helyre, és kész. Mivel én sokat foglalkozom akusztikus gitárok bemutatásával, tesztelésével, és színpadon is ezt a hangszert használom a leggyakrabban, így már rögtön az első pillanattól kezdve nagyon kíváncsivá tett engem ez a mikrofon, és szerintem minimum 3 olyan okot fel tudok sorolni, ami miatt sokaknak szintén izgalmas lehet. Az egyik, hogy a beépített, sokszor nem túl szép hangú piezo helyett a hangszer valódi hangját hangosíthatod ki színpadi környezetben, vagy felvétel esetében nem kell, hogy mozdulatlanul ülj, mivel a mikrofon a hangszerrel együtt mozog, így sokkal szabadabb lehetsz. Illetve ha mondjuk szeretnél összehasonlítani hangszereket, gyakorlatilag milliméter pontosan ugyanúgy felrakhatod rájuk a mikrofont, így kizárhatod annak az esélyét, hogy a hangzásbeli különbségbe esetleg beleszól a mikrofon pozíciója. Az pedig, hogy kicsi, könnyű, stabil és problémamentes, már csak habatortán. És ha már így szóba hoztam az összehasonlítást, hallgassuk meg a mikrofont 2 különböző akusztikus gitárral. A Neumann természetes és kiegyensúlyozott hangzást ígért, hát azt hiszem, hogy ezt teljes mértékben megkapjuk az MCM 114-től, egyből elkezdtek kattogni a fogaskerekek, hogy vajon egy stereo set milyen lehet egy pianinón. Biztos vagyok benne, hogy itt sem okozna csalódást. De mivel a KK14-es kapszula elképesztő hangnyomást tud rögzíteni torzítás nélkül, így bátran mernék kísérletezni dobokkal, vagy akár ordító gitárerősítőkkel is.
Ha valaki gömb karakterisztikára vágyik, akkor a KK13-as kapszulával ezt is megkaphatja, úgyhogy a gyártó tényleg mindenre gondolt, azt hiszem, hogy ez a mikrofon abszolút méltó a Neumann névhez. Approved! Azt már ennyi idő alatt is kitapasztaltam, hogy körülbelül egy 80 Hz-es mélyvágó szűrőt érdemes bekapcsolni az akusztikus gitár esetén, ugyanis az érintésekből, pengetésekből adódó nem kívánatos mély frekvenciákat ezzel könnyedén ki tudjuk szűrni, viszont ami 80 Hz fölött történik, ahhoz meg kb. Hozzá se kell nyúlni. Kétségkívül ez egy olyan eszköz, amit szerintem egyre többször fogunk látni és hallani, akár színpadon, akár stúdióban, könnyedén válhat etalonná a már említett mikrofonokhoz hasonlóan, és ami az én véleményemet illeti, én maximálisan tudom ajánlani színpadi körülmények között is, stúdióban vagy akár otthoni felvételekhez is. És hogy egy extra csavart is vigyek a videóba, nagyon frappáns módon elárulom, hogy végig az MCM 114-be beszéltem a videó során, amit itt láthattok. Wow. Hogy alkalmas-e beszédhang rögzítésére, annak a megítélését rátok bízom. Nagyon köszönöm az audiospecialista.hu-nak, hogy megnézhettük közösen ezt a kiváló mikrofont. Nézzetek szét az oldalukon, mert rengeteg jóság van ott, link a leírásban. Roppant módon kíváncsi vagyok a véleményetekre az MCM 114-jel kapcsolatban, hogyha bármilyen gondolatotok megfogalmazódott, ne tartsátok magatokban, döntsük meg a komment rekordot. Ha élveztétek a látottakat, hallottakat, akkor egy feliratkozást és egy lájkot nagyon szívesen fogadok, várlak titeket egy következő videóban, vagy egy koncerten. Sziasztok!